A műsor és az eredményes vállalkozások támogatója a Vodafone Kedd. Ez az étterem és az én kapcsolatom úgy kezdődött, hogy akarta a Fene. Egy nagyon kedves barátom egy áprilisi estén rábeszélt arra, hogy itt Budán nyissunk egy olyan helyet, amilyet mi szeretnénk. Igazából fel se eszméltem, már benne voltam. A legizgalmasabb része az a teremtés. Egy interiőr megteremtése, egy konyha összeállítása, egy dizájn kitalálása, ez az, amihez mi igazából a társaimmal jól értünk. Én azt gondolom, hogy a több lábon állás az ebben az országban mindig is egy fontos szempont lesz. Én nem is tudnék másképpen gondolkozni, mint vállalkozó. Tehát olyan régóta, 20 évet csinálom ezt, hogy ez a kockázat, mert ad egy olyan szabadságot, amit én nagyon szeretek. A műsor és az eredményes vállalkozások támogatója a Vodafone Kedd.